7 régió, ahonnan minden csapat végső célja a győzelem. Az elmúlt hónapban összesejtettük a Stage 1-beli teljesítményüket. Mielőtt azonban ezekbe belemennénk, nézzük meg a tavalyi évet. A tavalyi év rosszul kezdődött a csapatok számára, ugyanis a Covid miatt az első International eventjük elmaradt. A vírusból visszatérve Reykjavikban a Sentinels végig söpört az egész világon, North America a csúcson volt. Ezután következett a trónfosztás a Gambit részéről, ilyen mély vette át az uralmat. Az évvégi szuperdöntőben az Ascend és a Gambit ütközete során derült ki Európa legjobb csapata, a világ első. Összefoglalva évelei NA dominancia, majd az EMA egyeduralom következett, mindenki kíváncsian várta, hogy mi lesz 2022-ben. Sok kérdés vetült fel a szezon kezdete előtt, a Stage 1-et figyelve választ kaphatunk ezekre. Összegyűjtöttünk 6 szempontot, ami alapján a 7 régiót rangsoroltuk. Egy 0-től 10-ig terjedő skálán pontoztuk őket, majd a szempontokat az alapján vettük figyelembe, hogy mekkora befolyásuk van a régiók közötti különbségek leleplezésére. Ezek alapján 68 pont volt a maximum. Mi előzetesen azt gondoltuk, hogy a régiók egy része legalább az 50 pont környékén lesz, de a videóban majd láthatjátok, hogy nagyon nem ez lett a vége. Az első szempont a régión belüli teljesítmény volt. Megnéztük a régión belüli szorosságot, azaz, hogy mennyi volt a legjobb round differential, és összevetettük a legalacsonyabb round differential-lel. Ez alapján Japán és Asia Pacific emelkedtek ki, míg Brazíliában és Koreában a mezőny szétszórtabb volt. Ezután megnéztük az egyes csapatok átlagos combat score-jait a Challengers-en belül, így megállapítva a szorosság másik tényezőjét. ACS alapján pedig Brazília és Apac teljesített alul, Észak-Amerika, Japán és Európa magaslott ki. És végül megnéztük, hogy azok a csapatok, melyek részt vettek a Masters 1-en, hogy teljesítettek a Challengers eventek során. Japánban a Zeta végig dominálta a mezőnyt, ezzel ellentétben EMEA-ben a G2, a Fnatic és a Liquid rosszul teljesített a saját régiójukban. Összesítve ebben a szempontban Japán győzedelmeskedett 7,5 ponttal, őt követte NA és Korea 6,5 ponttal. A legrosszabbul BR teljesített mindösszesen 4,4 pontot elérve. Második szempontunk az international teljesítmény volt, azaz az, hogy teljesítettek a régiók Reykjavikban. Kezdve a helyezéssel és EMEA-vel. A Fnatic botrányos teljesítményével, mepet sem nyerve mentek haza már a harmadik nap reggelén. A többi csapat sem teljesített fényesen, a Team Liquid a másik, aki a Group Stage-ből indult, habár ott jól teljesített, a playoffsban a Loud és a Zeta könnyedén megállította őket. A Gold Tour Zeta elleni biztos győzelem után a Loud és a PRX ellen búcsúzott. Japán és Korea óriási meglepetést hozott az év első nemzetközi eseményére, habár az első meccs után úgy tűnt, hogy Japán mehet a sülyeztőbe, egy csodálatos lower round run-t bemutatva a harmadik helyig meneteltek. Míg Koreából a DRX a lower bracket második körében esett ki, pedig az elején még úgy tűnt, ők lesznek a végső győztesek. Ettől függetlenül ez a két régió megmutatta, hogy kell velük számolni, például ők ütötték ki Apacot és EMA-t is. Akik pedig a csúcson végeztek, az NA. Azon belül is az Optic, aki egészen Mastersig nem tűnt esélyesnek. A Mastersen viszont már nem volt kérdés, hogy a döntőig mennek, ott pedig megmozdulva az elődöntőt a földbe tiporták Brazil csoda csapatát, a Loudot. Optic Gaming build their legacy brick by brick. A legjelentéktelenebb statisztika, mely alapján szempontoztunk, a régiók szurkoló állománya, ezen belül is a különböző content creatorok nagysága, a régiók szociális média platformjainak követettsége. Hasonlóan jelentéktelen dolog követte a kutatásunk, méghozzá közvetítés minősége és az átlagos nézőszám. De most komolyan, ez kit érdekel? Ezután következett az, amiért igazándiból elkezdtük ezt az egész szart. Az ACS stat, mely röviden azt akarja, hogy az egyes régiók csapatainak átlag ACS-jét összeadtuk, és elosztottuk a régió csapatainak számával. Brazília, azaz a Loud győzött ebben a kategóriában, utána Észak-Amerika kiemelkedő csapatállománya, a V1, a Guard, a Cloud9 és a Ye and Friends combat score-jaik voltak a legmagasabbak.
Nagy alulteljesítő volt EMEA, hiszen ők érték el átlagosan a legalacsonyabb ACS-t a 7 régió közül. Itt a Big, az SMB és a tavalyi világbajnok Ascent húzta le az átlagot. Apacban a Team Big Bam ferdítette meg a statisztikát. A csapat mindösszesen 167 ACS-t ért el 2 meccse során, ami körülbelül egyenlő az én átlag combat score-ommal komban. Végül megnéztük, hogy egyénileg hogy teljesítettek az egyes régiókban a játékosok, és ezt rólanként lebontottuk. Controllerről legerősebbje Scary volt, 248 ACS-sel. Gondoltam, ezt megemlíteném, mivel hihetetlenül magas egy kontrollertől. Dualistok terén nincs meglepetés, mindenki ACS ezekben. Amit viszont még látni, az az, hogy az initiatorok kiemelkedően teljesítettek, például Lucky és Nanzin. Ebből a szempontból tehát Apex nyert. Náluk vannak a legjobb egyéni játékosok. Őket követi Japán és Latin Amerika. És ezzel meg is van, eldölt a végső sorrend. Több mint egy hónap hosszú munka után megtudhatjuk, hogy melyik a legjobb régió. A Masters 1 kezdete táján mindketten megtippeltük a saját sorrendünket. Ezeket most láthatjátok a képen. Én úgy gondoltam, hogy a sorrend EMEA, majd meglepetésként harmadik helyen Korea, aztán Apac, Brazil, Latam, és végül a leggyengébb Japán. Én is EMEA-t tettem legelőre, utána viszont én Apacot tettem, mivel sok PaperX videót néztem aznap, ezután N8, majd Koreát soroltam, végül Brazília, Latin Amerika és Japán zárta a sort. Lássuk is, hogy mekkorát tévedtünk. Zárja nagyot. Az utolsó régió a listánkon Latam lett, a maximum 68 pontból 32,85%-ot ért el, azaz még a pontok felét sem érték el. Egy nagyon gyenge nemzetközi megjelenés miatt lettek utolsók, egyébként sem emelkedtek ki bármelyik szempontban. Habár elég nagy a régió, teljesítménye nagyon por volt ehhez képest, pedig a crew nagyot alkotott tavaly Championsen, idén nem sikerült ezt replikálni, mivel utolsók lettek Masters 1-en. Az utolsó előtti régió EMEA lett 35,92 ponttal. Annak ellenére, hogy a kisebb kategóriákban, mint például a fanbase-ben és a broadcastban jól teljesített, valamint sehol máskor nem teljesített alul, hírnevéhez képest alul maradt. Nagy nevek, mint az Ascent és a Meg ki se jutottak a Mastersre. Az 5. helyen végzett Brazília, a 40-et majdnem elérve 39,27 ponttal. Egy csapat, a Loud dominálta végig a régiót. Ez a tény meglátszott a Reykjavikban is, mivel a Loud elment egészen a döntőig, míg a NiP ki se jutott a Group Stage-ből. Szorosan követte Brazíliát Apac 39,83 ponttal. Nemzetközileg nem értek el olyan jó pontszámot, bár a PaperX negyedik lett, a régió második seedje, a Xerxia ki sem jutott a Group Stage-ből. Ebben a régióban hihetetlenül jó önálló teljesítményt értek el a játékosok, mint például John Olsen, Forsaken, Scary, SK Rossi és WannaFly. Elérkezve a top 3-hoz, a dobogó alsó fokára számomra kisebb meglepetésként Korea léphetett fel 42 ponttal. Legtöbb kategóriában átlagosan teljesítettek, például a régión belüli teljesítményben vagy a stream minőségükben. Ahol viszont kiemelkedően teljesítettek, az a DRX-nek köszönhetően a nemzetközi porond. A DRX jó pozíció nagy löketet adott ennek a kis régiónak. Egyéni teljesítményben a többiekhez képest kicsit alul maradtak, de a csapatbeli teljesítményük ellensúlyozta ezt. Ezüstérmet kap egy óriási meglepetéssel Japán 44,7 ponttal, 2 ponttal elmaradva a dobogó tetejétől és 2 ponttal megelőzve a dobogó alját. Talán ez volt az, ami a legmeglepőbb volt számomra. A régión belüli teljesítményük kiemelkedő 7,5 pont, a legjobb a mezőnyben, míg a Zeta nemzetközi teljesítménye sokat segített a régiónak. A régió ACS-e átlagos, viszont szoros a harc a csapatok között. Az egyéni teljesítményük a második legjobb, 7,8 ponttal, ami kiemelkedőnek számít. A győztes régió pedig, amit már mindenki tud, az nem más, mint North America 46,1 ponttal. Kiemelkedő volt a nemzetközi teljesítményük, köszönhetően az Optic győzelmének, az egyéni teljesítményük, valamint a régión belüli teljesítményük is átlagon felüli volt. Nem volt olyan szempont, amiben alul teljesítettek volna, ennek is köszönhetik az első helyüket. Ezzel meg is volna a 7 régió összehasonlítása. Fontos kiemelni, hogy ennek 90%-a statisztikákon alapult, és nem játékképen, mindenki eszmérten mérlegelje magában az eredményeket. De annyi biztos, hogy papíron NA a legerősebb és Latin Amerika a leggyengébb, amit a Masters Reykjavik be is bizonyított. Várjuk a ti véleményeiteket is a komment szekcióba, valamint az ötleteiteket a következő Valorant e-sport videónk témájához. Has to go the knife. It's gonna get his mesh away. He's trying to get banged with the blades, but he isn't able to land the shots. Nags and Mazzino fall, 3 left for Optic. It's just on to Kesnet. Kesnet with 45 HP and his ultimate tries to drop some fancy footwork to stay alive, but it's the nade from Victor that gives Optic
the win that sends Crew home packing. Mi a fasz? Mag... Öset... Fasz meg! Röviden azt akar, de fasz meg, nem az akar. 7 meccse során. Azt a kurva! Rossz a Crew nagyot, nem tudom mit csinált. És vesztett le a csúfosan kikakó. Kipa! Na Gergő, most már aztán semmit sem fogunk zsebre vágni. Scary! Várjuk a ti véleményeteiket, Akkor jók.